Nagyon sokan kérdezik, hogy a régi biliárdszabályok és az új versenyszabályok között mik a különbségek. Ugye rengeteg játékos látok, hogy nem a versenyszabály szerint játszik, pedig ha azt szerint játszanak, sokkal könnyebb és gyorsabb lenne a játék. Na nézzük! A legfontosabb különbségek például a felállítás. Ugye a hagyományos régi szabályok szerint úgy kell felállítani, hogy fekete 8-as legyen a tőponton. Ugye ez az a pötty, ami be van állítva, be van jelölve a biliárdasztalon, és nehéz is felállítani általában az állást így, viszont a versenyszabály szerint nem a fekete 8-as, hanem a legelső golyóra kell ott állni. Tehát könnyebb már eleve a felállítás. Ugye az utolsó két golyó, tehát a két sarokgolyó az ellentétes legyen, tehát tele, illetve csíkos. Ugye erre nem nagyon szoktak figyelni a játékosok, pedig fontos, mert kezdőlökéskor ezek a golyók nagyobb valószínűséggel fognak lyukba esni, és ugye mind a kettő tele, vagy mind a kettő csíkos golyó lenne, akkor az egyik játékos ugye esetleg aránytalan előnyt szerezne. Úgyhogy érdemes úgy beállítani. Na nézzük a kezdőlökést. Másik nagy különbség, hogy a régi szabályok szerint csak ezen a ponton, tehát innen lehetett kezdeni. Ugye ezt úgy hívják, hogy kezdőpont vagy homlokpont. Ugye maga ez a vonal a homlokvonal hivatalosan, és a homlokpontról kezdenek. A versenyszabály szerint bárhonnan lehet kezdeni a homlokvonal mögül, tehát ebből a zónából. Tehát nyugodtan lehet akár így oldalra is menni itt a vonalnál, vagy hátrább is, tehát bárhonnan innen lehet kezdeni. Ez is nagy különbség. A következő különbség, hogy ilyenkor, amikor a hagyományos régi módszerekkel ugye játszik valaki, kezdés után azonnal megnézik, hogy esett-e golyó, és milyen esett, hogy tele, vagy csíkos. Elárulom, hogy a versenyszabály szerint tök mindegy, ugyanis akár tele, vagy golyó esett, akár csíkos, bármelyikkel folytathatod. Ez nagyon fontos, mert hogy mondjuk leesett egy telegolyó, de a telegolyókat nem tudod végiglökni, mert mondjuk olyan helyen állnak, tehát például most nincs ilyen szituáció, de ha mondjuk így lenne, ha telegolyó esett, akkor a teléket fogom kezdeni. Ezt a telegolyót nem lehet berakni a közeli lyukba, és egy csíkos golyó blokkolja. Úgyhogy a csíkos golyókkal érdemes lenni. Tehát döntést hozhatsz a versenyszabály szerint, hogy a tele vagy csíkos golyókkal jössz. Természetesen azt fogod választani, ahol a kevesebb a problémás golyó, ahol szinte könnyebb végiglökni a partit. Na, a következő. Ebben az esetben a kezdőlökés után bármire lökhetsz, ugye tele vagy csíkosra is bármelyikre lökhetsz, most még úgymond nyitott az asztal, sőt olyat is lehet csinálni, hogy mondjuk meglöksz egy telét a fehér golyóval, és az löki be a csíkosat. Viszont az a lényeg, hogy mindig be kell mondanod egy golyót. Be kell mondanod, hogy 9-es középső lyukba. Tehát csíkos 9-es középső lyukba. És nyugodtan meg lehet lökni akár a telegolyókkal is, és akkor, ha lelökted az első szabályos golyót, de a csíkosok, akkor a csíkosokkal leszel. Tehát itt dől el. A kezdőlökés után az első szabályosan eltett golyó dönti el, hogy csíkosokkal vagy teli golyókkal leszel. A következő nagy különbség, hogy a versenyszabályok szerint mindig bevonjuk úgymond a golyót, tehát azt mondjuk például, hogy tele 5-ös, megy abba a sarokba. Ugye, ha egyértelmű, hogy oda fog menni, akkor nem kell bemondani, de hogyha nem egyértelmű, akkor érdemes mondani. Na most nagyon fontos, hogyha közben, tehát a szabályos lökés közben lelökünk egy golyót az ellenfél golyócsoportjával, az nem hiba. Jó? Tehát a hagyományos szabályok szerint ilyen az ellenfél jön, de nem hiba, úgyhogy ugyanúgy mehetünk tovább, nem mutatom. Jó? Tehát én telegolyókkal vagyok, szabályosan löktem a telegolyót, és mellesleg belöktem a csíkos golyót is. Nem hiba, ugyanúgy lehetek tovább, tehát ugyanúgy lökhetek tovább. Nagyon fontos a versenyszabály, azt preferálja, hogy ha valaki szabályosan belök egy golyót, akkor nyugodtan mehessen tovább a következőre. Sokkal gyorsabb lesz így a játék, tehát nem hiba ilyenkor.
Ennél a szituációnál, ha csíkos golyócsoporttal vagyok, akkor bemutathatom nyugodtan a 15-öst, a csíkos 15-öst a lyukba, és nem kell foglalkoznom azzal, hogy a telegolyós bemegy vele, nyugodtan bemehet a telegolyó, ugyanúgy jövök tovább, tehát ugyanúgy hiba nélkül folytathatom a partit. Kicsit alsó forgatót fogok használni, hogy az ugye az alsó forgató majd a 15-ösben felső forgatót generál, és így. Jó, tehát semmi gond, és ugyanúgy mehetek tovább a csíkosokkal, nincs hiba. Aztán nézzük meg ezt a szituációt. A telegolyókkal vagyok, és a telegolyót le akarom lökni abba a sarokba. Na most tuti biztos, hogy fehér tovább megy és belöki a 12-es, de nem gond. Ugye nem gond, mert nyugodtan beesett. Viszont mi van, ha kihagyom a telegolyót? Most direkt kihagyom a telegolyót. És attól függetlenül, hogy kihagytam, és az ellenfél golyóját löktem, ez nem hiba. Tehát az ellenfél nem hiba után jön, hanem az adott állásból. Tehát a kialakult helyzetből szépen jön tovább, úgyhogy nincsen hiba. Egyébként a hiba esetén mi a helyzet? Hiba az olyan lehet, hogy például én a telegolyókkal vagyok, de nem telegolyót érintek először a fehérrel, hanem csíkosat. Jó? Az például hiba. Jó? Tehát nem a telegolyót érintek először. Vagy ha a fehér golyó egy lökésnél leesik a lyukba. Ugye ez hiba. Na most ez is egy nagy különbség a hagyományos régi szabályok, meg a versenyszabályok között. A hiba esetén a fehér golyót nem kell ide rakni a homlokon mögé, hanem bárhova beeltehetett kézből. És nagyon fontos, hogy nem kétszer vagy, mint ugye nagyon sokan játsszák a régi szabály szerint, hogy kétszer vagyok, nem. Egyszer vagy, viszont bárhova lehetetett, úgy hívják, hogy kézből vagy. Megfogod a fehéret, és akárhova lerakhatod az asztalon. És ez sokkal egyszerűbb, így sokkal könnyebb a játék, sokkal gyorsabb, mert bárhova lerakhatod. Hát, ha a legjobb következő itt van, akkor ide lerakod szépen, és innen löksz. Hogyha telivel vagy, akkor le tudod rakni bárhova. És nagyon fontos, hogy a kezdőlökés esetén ott van egy kivétel. Ha a kezdőlökésben esik le a fehér a lyukba, a kezdőlökés közben, akkor viszont ugye jogtalan előtt kapna az ellenfél, hogyha bárhonnan jöhetne a kézből az ellenfél, úgyhogy itt muszáj homlokonnal mögé innen lökhet kézből. De mondom, csak a kezdőlökés esetén, ha ott leesik a fehér, innen a homlokonnal mögül bárhonnan jöhet kézből, és nagyon fontos, hogy csak azokat a golyókat lökheti az ellenfél, amik a homlokvonaltól előre vannak. Ezt a golyót nem lökheti, ez itt a homlokvonal, viszont ezt a golyót vagy ezt a golyót már lökheti. Ha esetleg nem lök be valaki egy golyót a lyukba, tehát kihagyja, akkor viszont a fehérnek, vagy bármilyen másik golyónak falat kell érnie. Tehát legalább egy golyónak falat kell érnie. Mutatok egy példát. Kihagyom ezt a golyót. Nincsen probléma, mert ez a golyó falat ért, tehát az ellenfél jön a kialakult állásból. De hogyha így hagytam volna ki, akkor mivel egyik golyó sem ért falat, ezért az ellenfél felveheti a fehéret, és ugyanúgy kézből jön. Ugyanúgy bárhova leteheti. Tehát nagyon fontos, hogy vagy a célgolyónak kell falat érni, vagy pedig a fehérnek. Jó, tehát itt is, hogyha mondjuk ezt elküldöm valahova, akkor is itt a fehér falat ér, úgyhogy ez egy szabályos lökés. De ha nem ért volna falat, akkor ez egy hiba, tehát az ellenfél kézből jön. A 8-as golyót a versenyszabály szerint bármelyik lyukba be lehet lökni. Tehát nagyon fontos. Nem kell az, hogyha a legutolsó mondjuk csíkos vagy tele mondjuk ide jött ebbe a lyukba, akkor úgymond szembe a másik lyukba van a fekete 8-assal a játékos. Nincs az, hogy ugyanúgy oda vagyok. A versenyszabály szerint mind a 6 lyukba bármelyikben lökhető a 8-as. De a versenyszabály azt preferálja, hogy valaki minél több golyót lökjön végig, és a végén pedig, ha már eljutott a 8-asig, akkor jutalmazza az, hogy bárhol előkheti. Úgyhogy javaslom nektek, hogy használjátok ezeket a versenyszabályokat, sokkal gyorsabb lesz így a játék. Nagyon sok olyan játékos látok, illetve párt látok, akik utána, amikor ideértek, akkor próbálják ugye egy falból vagy két falból fekete 8-as belökögetni ugye a szembe levő lukba, és rengeteg időt eljátszanak ezzel. Tehát tehát nehezen menjen a pénzed, ha úgyis lefoglalod az asztalt, hogy a fekete 8-ast hajkurázzátok, hanem bármelyik lyukba belökitek, a versenyszabály megengedi, és már is mehet a következő parti.